Már csak 2 nap van a bakui Európa-játékok megnyitójáig, amelyet egyébként ugye a bakui eseményeket önök is tudják most már, hogy talán a Digisporton követhetik figyelemmel élőben, az első naptól az záróünnepségig. Az úszásban az ifjúsági korosztálynak rendeznek majd versenyeket, 200, illetve 400 vegyesen, valamint 50 pillangón. Sós Dániel is rajthoz áll. A cél a döntő, az érdi úszót elkísérte édesapja Sós Csaba úszóedző is. Jó reggelt kívánok! No, hát elsősorban azon túlmenően, hogy ez egy óriási megmérettetés, azt kérdezném tőled most, Dani, hogy az, hogy ez egy ilyen olimpia típusú esemény lesz, az úgy számotokra úgy egyértelmű volt, hogy ez, most mi európai játékokról beszélünk, de gyakorlatilag ez egy európai olimpia. Hát igen, benne van a nevében, de hát ugye nem számítottunk erre, hogy ilyen komolyan fogják venni, mert tényleg lesz olimpiai megnyitó, meg olimpiai záróünnepség, akkor van olimpiai láng is, úgyhogy elég komolyan veszik. És ez mennyire inspiráló, vagy éppen mondjuk félelmetes számodra? Hát ettől csak jobban izgulok. De csak jobban. Ebben tudsz esetleg valamit segíteni neki? Igen, csöndben maradok. Azzal a legtöbbet, hogy csöndben maradok, és nem formálok véleményt. De már mit mondanál ilyen szempontból, hogy ez most... Át kell élje, ebben nincsen tanács. Tehát ez, neki mondja, hogy majd ő a bungee jumpinggal meg azt csinálna, azt, és akkor föntről lenéz, akkor leszaladt. Tehát nem jó ilyenkor tanácsot adni, ez egy egyértelmű helyzet, ezt át kell élni, csinálja meg. Hát most azért alelnöki minőségedben is, mint szakember is, hadd kérdezzelek, ugye az látható, hogy egy nagyon fiatal csapat utazik magyar részről, hogy ez a döntés ez azért van-e így, mert látjuk ezt az egészen elképesztően feszített programot, aminek az egyik legfontosabb végpontja nyilván ugye a kezeni világbajnokság lesz, a nagyvizes VB, vagy pedig azért, mert az ellenfelekről is ezt lehet tudni, hogy nagyjából majdnem mindenki így pozícionálja a versenyzői, szóval mi volt a döntés hátterében, hogy kik utazzanak? Úgy tudom, úszásban ez gyakorlatilag az ifjúsági Európa-bajnokság lesz, tehát mások is így pozícionálták ezt. Egész egyszerűen el is maradt emiatt idén az IFI-be, amit minden évben szoktak rendezni, mert ez a verseny helyettesítő, ami hát egy még erősebb ezáltal. És hát ez már az a korosztály, ahol a magyar úszósportban ilyen korok, mint a Dani, meg egy éve fiatalabb, öregebb, ilyenek már halomszám nyertek VB-t, EB-t. Ez egy komoly verseny, és olyan is az előfutam, azt nagyon helyeslem, azt a szerény hozzáállás, hogy a döntőbe jutás, mert tényleg az a legfontosabb. Aki döntőbe jut, vagy a győztes közt mondjuk 200 méteren is nincs egy másodperc a ranglistán, tehát ezek már komoly versenyek lesznek. Igen, hát egészen biztos, és ilyen szempontból azt lehet mondani, hogy a korosztályos legjobbak fognak más országokból is szerepelni értelemszerűen, vagy ott is az a helyzet, hogy akár felbukkanhat közöttük olyan is, aki, hogy te magad is mondtad, gyertek el. Nem tudom, itt a Dani nézegeti a ranglistákat, hogy kik fognak oda menni, én érdeklődés várom, szerintem mindenki, aki rajta van az európai ranglistán ebbe a korosztályban. Akkor ilyen szempontból ezt is egy ilyen magatok között egyébként független a korítéstől egy ilyen ifi EB-nek tekintitek? Hát szinte ugyanaz, csak mondom, az a különbség, hogy ilyen olimpiaszerűen van megcsinálva a verseny. Tehát maga a rendezésnek a körülményei lesznek minden esetre újak és szokatlanok. Formaruha, szerelés és a többi, ilyeneket már magadhoz vettél? Igen, már átvettem őket, és hát elég sok mindent kaptunk, úgyhogy tényleg itt Magyarországon is komolyan veszik. Szóval ilyen szempontból azért ez más, mint ha egy ifi EB-re utaznál feltétlenül. Igen. Na, nézzük egy kicsit akkor a versenyszámaidat. Ugye itt a hagyományosan említett nagy magyar számok, ugye a 200-400 vegyes került szóba, mint a legfontosabbak. Van nyilván más versenyszám is. Te hogyan pozícionálnád őket? Mi a legfontosabb? Mi az, amiben úgy érzed, hogy most a formád az időd alapján a legjobbat nyújthatod? 200-esen szerintem könnyebb lesz bekerülni a döntőbe, mert az a második nap van. 400-es az nehéz lesz, mert az kiszámíthatatlan szám alapból is, és utolsó nap van, olyankor meg nehéz olyan formába kerülni, hogy még ott egy jót lehessen teljesíteni. Jó, de hát azért nyilván ki kellene valahogy tartani, és mi még a másik szám, ami megindulsz? 50 pillangón első nap, de az ilyen melegítő szám, hogy szokjam a Velencét. Jó, akkor ott nincs is elvárás, tehát ott bemelegettünk? Ott nincsen, ott körülbelül 70. leszek. Aha, értem, tehát hogy akkor az nagyjából, az tényleg másról nem is szól, mint hogy... Igen. Mit lehet tudni erről a csapatról? Ugye egy nagyon fiatal, vagy legalábbis számunkra, ugye hétköznapi sportúságírók számára azért kevésbé ismert nevekből álló névsorról beszélünk. Jelen pillanatban az, és valószínű ez is csak azért van így, mert nagyon sok a felnőttek közt. És a közvetlen azok közelében lévőknek, akik mondjuk tavaly ifik voltak, idén felnőttek, ifi olimpiát nyertek 2-3-4-en,
úgyhogy ez egy erős csapat, ebből sokakra fognak emlékezni, nem beszélve arról, hogy az ebben a csapatban van egy olyan 2 méteres legény is, akinek a nagynénye 5-szörös olimpiai bajnok, tehát itt még lesznek olyan nevek, akik majd még felülbukkannak, a lányok pedig jelen pillanatban az európai ranglistán erősebbnek tűnnek, mint a fiúk, jobb helyezésre tűnnek sanszosnak, és a fiúknál sorolhatnám még, komoly alakulat, nem baj, ha még nem tudják a nevüket, és szerezzék meg, és pont az ilyen versenyek azok, amelyeken ki lehet ugrani. Jó, hát ez ugye nyilván azt tudjuk, mert már hosszú évekkel ezelőtt sokat beszélgettünk Kis László szövetségi kapitánnyal arról, hogy elindult egy olyan háttérépítkezés, egy olyan munka, egy olyan generációnak a felnevelése, akik mondhatjuk, hogy ők lesznek ennek a szisztematikus utánpótlás munkának így az első komolyabb sikereket elérő fecskéi? Itt igazából van ugye egy kimondatlan egy világbajnokság, amit rendezni fogunk, ami egy olyan volumenű sportesemény, ugye, ami nem csak úszásról szól, hanem ez együtt lesz a vízilabdában, műugrás, toronyugrás. Hogyne, hát ez egy óriás, nagy vízes úszás, mi messzeúszásnak hívjuk, mindig keresem a szót, ugye az Balatonfüreden lesz sziklaugrás a Lánchídról minden bizonnyal. Hát az egy monumentális esemény, és ezt nyilván megcélozza a sportág. Azzal együtt nekünk különleges csodákra nincsen szükség, mert évtizedek óta tovább vihető a szakemberek újratermelődése, a versenyzők újratermelődése, generációk, fiúk, lányok, ilyen úszásban, olyan úszásban, ilyen megoldással, olyan megoldással, hogy úgy tűnik, hogy az a közel fél évszázada kiépített rendszer, az továbbra is jól működik, és most ez kapott egy rendkívüli kormányzati támogatást, hát azért ez a sportágfejlesztési program, ez egyedülálló a világon, amiben más sportág is részesül, és hát nálunk, aki ismeri a Gyárfás elnök urat, szóval hiába van pénz, ott egy forintot se fölöslegesen. Hát itt biztos. Az biztos. nála aztán nincs. És ez nagyon helyes is, és így nincs módja sem arra a szakmának, hogy elkényelmesedjen. És hát ugye ezek a régióra osztott, most hát gyakorlatilag ki kell mondani, egy 200-300 fős ilyen utánpótlás válogatott keret, nagyon kemény menedzseléssel, már edzőtáborba, Dubájtól Hollandiát keresztül, felszereléssel, versenyekkel. Úgyhogy az a válaszom a kérdésére direktben, hogy igen, remélhető, hogy továbbra is ezek a generációk föl fognak jönni és világszinten úsznak. És egyébként ebből a kis csapatból elképzelhető, hogy a 17-es hazai rendezésű világbajnokságon már lesz majd újra ismerősen csengő név? Tehát... Bizonyos vagyok benne. Fiúba és lányba is, és nem is egy. Na, hát ez mindenképpen nagyon jól hangzik, akkor különösképpen nagyon fogunk figyelni az úszóválogatott bakui teljesítményére. Ugye ez érd úszója most már, Dani. Hogyha arról beszélünk, hogy sportágfejlesztési program, ha arról beszélünk, hogy régiók növekedése, ugye hát nem egy nagymúltú úszóegyesületről beszélünk, de pont éppen ennek talán ez egy ékes példája, hogy hogyan lehet új helyen, új energiákkal építkezni, felépíteni valamit? Őszintén megválaszolva, ennek van előnyes és hátrányos. Az érd az egy jó példa arra, ami az előnyt kihasználja. Ugye a hátránya az, hogy vannak szerencselovagok, akik ilyenkor alakítanak szakosztályt azzal, hogy valamilyen támogatáshoz jussanak, és eszük ágában sincs aztán később komolyan sportágot csinálni. Főleg vidéken, de Pest közelben is vannak ilyen problémák, gyakorlatilag osztódásra szaporodnak az egyesületek, de ez viszonylag gyorsan lecseng, és a szövetség se volt fölkészülve, hogy ezt a helyzetet hogy kezelje. Bár Gyárfás úr eléggé, az elnök úr liberálisan fogja föl ezt, és azt mondja, hogy nézzük, hogy ki az erősebb. Egy szó, mint 100, az anyagi és a tárgyi feltételek megvannak, most is. Hát kap érte a kormány hideget, meleget, de nekünk azért előnyös, és nem gondolom, hogy az országnak is hátrányára válik az úszodaépítési program. Mert hát azért egyfelől sajnos a mi oda olvasatunkban, hál' Istennek senki se születik úgy, hogy tud úszni, meg kell tanulni. Ugye az az első lépés, és aztán majd utána el lehet dönteni, hogy sportol vagy nem, viszont az mégiscsak tény, hogy magyar viszonyok közt évszázad óta, ahol a víz megjelenik, ott abban a sportban sikeresek vagyunk. Kajakken, evezés, vízilabda, még motorcsónak, vitorlázástól kezdve világ olimpiai bajnokok, ahol a víz megjelenik, ott mi jók vagyunk, és ez helyes is ezt infrastruktúrával. Na jó, hát ilyen hatalmas folyók és tavak mellett azt gondolom, hogy ez bizonyos szempontból illő is és hagyomány is. Ezt azonban medencés keretek között rendezik ezeket a bakói játékokat, úgyhogy nagyon-nagyon sok sikert kívánok neked, Dani, és azt kívánom, hogy ahogy az imént is elhangzott, azokat a neveket, amiket most még mormolni fogunk és memorizálni, azokat akár a 17-es világbajnokságon már így kenjük, váljuk séróból. A nagy klasszisaink mellett természetesen. Sok sikert kívánok. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen.